Versenyre készítik elő a terepet a fiatalok. Gulyáslevest, csilisbabot és pörköltet főznek a szabad levegőn. A legízletesebb étek készítőit jutalmaznák is a szervezők. Szőlőszíve, lelke benne lesz, valószínűleg ez a nyitja, hogy sokan szeretik. A kollégisták másodjára szerveztek geós diáknapot. A szervezők sport és szórakoztató programokkal készültek a hallgatók számára, akik pingpong és csocsó bajnokságon, illetve labdarúgó mérkőzéseken mérhették összetudásukat. Kicsit közelebb hozzuk így az utolsó szorgalmi héten a diákokat, a dolgozókat, a tanárokat, és töltsünk el kellemesen, felhőtlenül egy délutánt, és egy egész estig, hajnalig tartó szórakozás legyen. A napot egy tanár-diák foci meccs zárta, a legkitartóbb geós hallgatók pedig karaoke esten és diszkóban kapcsolódtak ki a vizsgaidőszak előtti utolsó napokban.